látjátok a belső méreteket, gyertek utána. Rögtön ahogy belépünk, itt van a nappali, és az étkezők tulajdonképpen ezt étkezőnek és nappalinak használjuk. Itt töltjük a legtöbb időt, amikor itthon vagyunk, bár keveset vagyunk itthon. Ez itt egy 4 személyes asztal, tehát hogyha bejebb ülök, akkor lehet látni, hogy mellettem még kényelmesen elfér egy ember, és szemben a másik 2. Úgyhogy itt szoktunk mi finomakat falatozni. És amikor a falatozásnak vége, akkor pedig itt szépen el lehet benne heverni. És most még nem látjátok, de majd meg fogjuk mutatni nektek, hogy ott szemben van a TV készülék. És ezt nagyon jól lehet ilyenkor innen tévézgetni. Ami még praktikus, hogy ezt így ki lehet húzni, mind a 2 oldalon. És akkor ezt a fejtámlát ide bele lehet rakni. És akkor sokkal több helye van az ember lábának. Ez a rész átalakítható ággyá. Kb. 2 inkább kisebb méretű ember fér el. Ehhez csak ezt az asztalt kell levinni a tárolónak a szintjére, összehúzni rá az ülőpárnákat és a háttámlákat, és már is el lehet heverni. Amit látjátok fölül, polcok és szekrények vannak. Itt tartjuk például a vitaminjainkat. És akik még nem ismerik a lakóautót, azoknak elmondom, hogy van egy ilyen jó kis kitámasztója, tehát itt nem esik a fejedre, amikor kinyitod, illetve speciális zárja van, ami azt jelenti, hogy így csak simán nem lehet kinyitni, tehát menet közben még nem nyílik ki az ajtó, és nem hullanak ki a dolgok. Picit meg kell a gombot húzni, és utána tudod kinyitni az ajtót. Ez egy ilyen biztonsági dolog, hogy abban belepakolsz, az ne essen ki belőle. Nem csak fölül vannak tárolók, hanem alul is. Ha ezt így megemelem, akkor meg tudom nektek mutatni, hogy itt a teljes ülés alatt és a másik oldalon az ülés 3/4 alatt. Itt is megmutatjuk. Lehet mindenfélét elrakni. Nekünk itt jellemzően a konyhával kapcsolatos dolgaink vannak. Már csak azért is, mert hogy rögtön szemmel lehet találni a konyhát. Itt van a mosogató, ez most ugye még mosogatásra váró edényekkel van tele. Ezt így föl lehet ide kattintani. Egy kis fülecske, mitől ez így nem esik le. 2 gázrózsás főzőlap van, itt éppen most zöldségek párolódnak. És a főző alatt található a hűtő, aminek nagy előnye, hogy 3 funkciós, tehát megy gázzal, megy akkumulátorról, tehát 12 voltról is, megy 220 voltról is. Nem túl nagy, de azért jelentősen nagyobb, mint egy minibár egy szállodai szobában. Nekünk jelen pillanatban inkább zöldségek, gyümölcsök találhatók benne. Itt vannak minden, ami kell a konyhához főzéshez, úgyhogy nagyon kényelmes, az ember itt főz, itt rögtön van a mosogató, és minden, ami kell hozzá, az elől, felül, alul, hátul található meg. Van egy gyönyörű tetőablakunk, ami hál' Istennek el van látva szúnyoghálóval, úgyhogy nagyon jól lehet szellőztetni, és nyáron ez kellemes kis szellőt hoz, illetve kiviszi az ételszagot. Az egyik olyan módosítás, amit végrehajtottunk a lakóautón, amit keveset hajtottunk végre rajta, de beszereltettük ezt a kis csapóajtót, és így tulajdonképpen az én munkapultom meghosszabbodott, tehát ennyivel több területen van, amin a főzést, az előkészítés, illetve a mosogatásnál a helyet fogom tudni használni. Csak ilyen kis, mindjárt meg fogom mutatni, egy ilyen kis fülecske van itt mellette. Péter felszerelt nekem mellé egy jó kis akasztót, ahol tudom a szemetes szafrat vagy bármi mást felakasztani. És akkor megmutatjuk a tévét is, amiről az előbb beszéltem, tehát szemből lehet szépen nézni a tévét, ez egy ilyen mozgatható, mutatható állványon van. Menet közben erre rákerül egy védő burok, és le van gumipókkal szíjazva, hogy ne mozogjon, ne történjen vele semmi probléma. Szemben találhatjátok a
a kétszemélyes fekvőágyat. Ez itt tulajdonképpen még két személy, tehát itt már két személy elfér, itt két személy elfér. Ez az alkóvban van, amit kívülről lehetett látni, és ez benyúlik a vezetőfülke felé. Ezen a létrán lehet fölmenni, ez a létre szintén rögzítve van menet közben. Szóval én le fogom venni. És hogy érzékeltessen veletek, hogy mekkora jön a nagy az ágy, azt úgy tudom megmutatni, hogy én 1,64 magas vagyok, tehát most lehet látni, nekem nagyjából idáig ér a létra. És ezt most berakom az ágyra, így keresztbe. Azt tudjuk, hogy így. Tehát nagyjából egy olyan jó 1,50-1,60 széles, és olyan 2 méter 20 centi hosszú. Tehát két felnőtt embernek tökéletesen kényelmes alvást biztosít. Nagyon kényelmes még benne, a komfortérzetet növeli, hogy hátul vannak szekrények és polcok. De fölállok és megmutatom őket. Tehát itt vannak polcok és szekrények. Itt mi azokat a dolgokat tartjuk, ami az alváshoz, ágyazáshoz szükséges, hogy az egyébként mindig minden kéznél legyen. És van benne, amennyire látjátok, 3 ablak, ott egy hosszú, hátul egy kisebb kinyithatós, és egy tetőablak is, ahol nyáron kellemesen jön a levegő. Most azt is lehet látni, hogy mekkora magas, hogy ide felálltam erre a polcra, tehát látszik, hogy én éppen hogy ide fel tudok ülni az ágyon. És a belmagassága olyan magas, amilyen az Adrien? Így van, plusz ugye én most állok az ülőkén. Plusz körülbelül olyan 40 centi, ami még a rakodó felület. Úgyhogy tehát 2 méter fölött van a belmagasság. belmagasság. Itt van egy függöny, amit nappalra is, éjszakára is így le lehet venni. És nagy előnye, én nagyon szeretek itt aludni, nagy előnye, hogy nem kell megágyazni, tehát nem kell nappalra eltüntetni az ágyneműt. Valamint az is, tehát ez ami most látszik, ez a tarka-barka pléd, vagy nem tudom mi ez, ágytakaró, ez választja el a fülkét, mert a fülkébe itt hátulról is be lehet menni, és a két ülés, ami elől van, az mind a kettő forgatható, hátra lehet fordítani, tehát elméletileg, ha teszem fel most akarnánk, és nem szeparáltuk volna le a fülkét, akkor a fülkének az ablakaira is lehetne rakni takarót, és akkor innen belülről még annyival hosszabb, mélyebb. Ott van az autós magnó, ott van a két ülés, mind a kettőnek karfája van, úgyhogy gyakorlatilag az ömti két ilyen fotel lenne. Igen, ilyen elnöki fotel lenne forgathatóval. Itt is vannak még rakodók. Igen, itt is vannak még rakodók, fölül is, alul is. Itt tartom az edényeket. Cepteredényeink vannak, amik viszonylag súlyosak, de pont azért tartom lent őket, mert ugye a súlyelosztás miatt a könnyűeket tartjuk fönt, és a nehezeket tartjuk lent. Itt pedig mindenféle elektromos kütyű, illetve még egy-két főzéshez szükséges liszt és egyebek vannak. Huszárvágással megfordulunk, helyet cserélünk az operatőrrel, és megmutatjuk az egyik nagy találmányt, ami ebben az autóban van, és sajnos nem mindegyikben lehet meglátni. Ez egy tolóajtó. Most jelen éppen pillanatban be van húzva, tehát ez így működik. Két ujjal lehet mozgatni. Amitől tulajdonképpen leválasztható, megfelezhető az életterünk. Ez 3 szempontból is kényelmes. Az egyik, hogy amikor én főzök, akkor nem szaladgál itt az ételszag, tehát meg lehet szüntetni azt, hogy hátrafelé nagyon elterjedjen az ételszag. A másik az az, hogy vagy csak ezt a részét kell fűtenünk télen, vagy csak a belső részét kell majd fűtenünk a télen, tehát mindig csak a felét fűtjük az élettérnek. A harmadik pedig, hogyha nagy Isten valamelyikünk kicsit rosszabbul érzi magát, vagy szeretne elvonulni, akkor is szintén meg lehet felezni a helyet, és akkor aki zajosabb, az marad elől, aki vágyik egy kis pihenésre, elnyúlásra, az pedig hátul tud pihenni. Innen fogjuk folytatni, hogy megmutatom nektek, hogy mi van a tolóajtó másik oldalán.